Sziasztok! Én Szunyi Léna vagyok, és üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ez egy heti vlog lesz. Sose csináltam még ilyet. Sok minden fog történni. Most már ez az utolsó előtti hét. Lesz a táncgála, a hétvégén lesz. Lesz ilyen 5-es napsuliba, ahol takarítani kell. Ma ugye hétfő van, és most kezdtem el. Ha érdekel titeket ez a heti vlog, akkor tartsatok velem, és ti már tudjátok, hogy ez hány perces, én nem. Fel akartam kelni hajat mosni, csak későn feküdtünk le, és nem akartam 6-kor kelni miatta. Szóval most száraz samponnal befújjuk. Tehát, hogy itt nagyon dörög az ég, és esik az eső. És ez nagyon jó vibe-os szerintem, nagyon tetszik. Én mindig is nagyon szerettem az esőt. És annyira jó most így erre kelni. Viszont most ugye, hogy esik az eső, így egy ilyen vékony anyagú lazanadrágot választottam, és ez a póló. Most kezdett el esni az eső, de nyári zápor. Szia, neked is! Az egyre jobban esik, na mindegy, szóval mióta van ennyi ember az utcán? Tehát, hogy majdnem összeütköztem ezzel az emberrel. És ezt hallotta szerintem. Ó, én ezt nem csinálom. Nagyon kis profi felvételeket csinálok. Most tudjátok, hogy érzem magam. For the cold and winter air and mountain rain combining. Te jó, ez a szomszéd kertje. Itt vannak a mesterek. Zúgnak. Az van, hogy ilyen hülyeségekkel töltöm az egész videót, akkor ez egy nagyon hosszú videó lesz. 1 hétig. Úristen, nem tudom, milyen hosszú lesz ez a videó. Előre sajnálom, hogy hosszú. Remélem, ez érdekes lesz. Nem fogok tudni nektek mutatni azt a képet, de nagyon esik az eső. Most eljöttünk anyával, mert valakik szóltak nekünk, hogy volt egy hasonló macska, mint öcsi, de végül nem az volt. Night. Éjfél van. Én rájöttem, hogy hogy hétfőn sokat videóztam, így nagy túl hosszú lenne a videó. Kevesebb anyag lesz egy nap, vagy 30 fél órás videó lenne. Egyébként azért húzott ennyi az idő, mert anyával beszélgettem. A hajmosás már nem sikerült, valahogy nem, figyelj, van ilyen. Megint száraz sampon is összefogjuk a hajam megint. Bekentem a lábam. Holnap jelentkezem. Jó ét! Jó reggelt, kedvem! Éppen Billie Eilish albumát hallgatom, az újat. Ez egy könnyebb nap lesz. Nekem a hét eleje mindig könnyű, a közepe és a vége felé volt a szerte csütörtök, az nagyon kemény szokott lenni. Szerintem most így nem lesz az, hogy ugye már épp vége felé van. Zsejke ott van, ott megy. És itt a suli előtt még a csajokkal beszélgettünk, mert kijött egy kutya, szia! Most itt volt az amikor felraktam a fejemre a pulcsit. Szóval tudni kell róla, én megszállottja vagyok Leiner Laura Bexi könyvsorozatának, tehát, hogy imádom valahol, az a kedvenc részem benne. Volt egy műsorlista, amit egyik barátnőmmel állítottunk össze, és annyira olyan hangulatú zenék vannak benne. Néztem, hogy nem tudom elmondani, hogy milyen hangulatot adott ez a könyv. Most hajat fogok mosni. Már tanultam egyébként, meg így el voltam egész nap. Tehát meg ilyen nézhetek, csak nagyon remélem, hogy nem fog leesni, de ez így nagyon jó.
beteg voltam egy ideig. Ilyen köhögös betegség volt, és még mindig, tehát köhögök, fulladozok, és 3 másodpercig konkrétan nem kapok levegőt. És valahogy meg kéne kapcsolni. Szóval, Laura... Olyanak ma vettük meg az iPhone 12-ét. Egy használt telefon és tök jó állapotban van. 12? Így néz ki. Fordítsd meg! Így néz ki. Jól van! Tiéd a Billie Eilish. Ez tényleg lesz zenét. Holnap sok minden fog történni. Meg ilyen. Holnap talizunk. Jó reggelt mindenkinek. Megint outfit van. Ez a póló Lauráé volt, tesómé. Ez a nadrág hétfőn is ezt vettem be, meg kedden is. Olyan idő van, hogy reggel indult 17 fok van, és ott meg 22. Most ez az átmeneti nadrág van nekem. Valaki kirándul valamelyik osztály. Úristen! Nagyon íz lett a fagyér. Nagyon finom volt. Nagyon jó volt. Nagyon jó volt. És azt ajánljuk mindenkinek. Let us guys funny. Megengedték, hogy videózzunk. Hello! Jöttünk a suliból. Meg volt az utolsó óra, az az angol, ebédeltünk és most itt állunk az esőben. Vágyi Zsófi apukáját, én meg majd utána hazasítem, csak ázok vele, és szeretek elázni. Itt vagyok, és most ilyen Harry Potteres háttérre fogok beszélni. Zsófi kölcsönött a esernyőt. Nyári zenéket hallgattunk, és elképzeltem, hogyan Horvátban vagyok, és úszok a vízbe, és tudom. A társaság tagjai ott várnak, és nem kell aggódni semmi miatt, nem kell dolgozatokat írni, hanem csak vagy, és érted, éled az életedet. De várom Horvátot, majd csinálok videót. Most keltem föl a 10 perces alvásomból, kezdek készülni táncra. Most vége lett a táncnak, és Noémivel most megyünk. Majdnem elütöttek minket, meg elázunk. Semmi baj. Ó, biciklin vagyok igazából. És így fogok duncsizni. Ugye ez anyu biciklije, nekem igazából nincsen kosaram, csak én bicikliztem és kiukadt. Dobtam be az adománygyűjtőbe is, mindig dobok. Összeszámoltam direkt számológép, hogy elég lesz a pénzem, és rosszul számoltam, és nem volt annyi pénzem, ki kellett venni az egyik műzlit, és megyünk haza. Szia! Majdnem megcsúsztam. Bevettem azt a strepsils-t, ami ilyen citromos, és nagyon jó íze van. Kicsit fáj a torkom, de nagyon picit csak. Na, találkozunk. Jói! Szóval jó reggelt! Megint fit check. A Max fok 21 lesz. Egy ilyen hosszú nadrágban, meg egy lazabb, sima fekete pólót választottam. Viszem Zsófi esernyőjét. Erre mi táncolunk. This is bullshit, man. Fucking bullshit.
Rájöttem egy óriási nagy fordulatra itt a filmben. Sziasztok! 5-es napra én nem mentem. Most itt vágok, és csak elmondom, hogy az 5-es nap ez igazából egy ilyen, az iskolában ilyen kertészkedős nap, ilyenkor nincsen tanítás, csak az megy, aki szeretne ugye kertészkedni. Én csak tavaly voltam, de idén nem szerettem volna menni. A próba miatt is egyrészt, csak Laurának muszáj volt mennie. Délkörül indul a buszunk, és megyünk Kiskunmalsára a főpróbára, ami ugye a táncgála, az holnap lesz, és ez a főpróbája. Mi benne leszünk a nagy műsorban is. Ugye Compact Pro, és én kompaktos vagyok. Elkészítettem, és most eszek. Itt vagyunk a busz megállóba, és várjuk a buszt. Megyünk Majsára. Igen, Laura? Bilályosnak az albumát, ne hallottátok? Open up the door, can you open up the door? I know you said before. Hogy ez az hogy így szülő. Az első, hogy így utazunk szülő nélkül. Amikor látsz egy ilyen Martin légség. Ugye mi az még? Ja, igen, azt hittem, hogy maga is látszott. Nagyon születek, most keltél fel, látom, vagy eszel, nem tudom, de de szép vagy. Beküldj már bele az arcodba. What guys? Fellépés vagy? Szóval helyzetjelentés. Ma itt vagyunk fél 2 óta és nem találunk senkit. Körbejártuk újkörbe az épületet. Inez már halucinál. De mindegy, túléljük, legalább van egy kis pihenőidőnk. Nem hoztunk véletlen ruhákat. Az a baj, hogy úgy kellett volna értelmeznünk azt, hogy főpróbai ruhás próba is, mert itt lesznek ilyen átöltözések. Vagyunk a backstage-ben. Fit? 10-ben? 10. Ki egy Harry Potter csajos. Wow. A legtükör. Viszik és nézem el. A backstage-ből itt ki lehet jönni, és itt szeretnénk meg lehet szökni, nem amúgy. Sose szöknénk meg táncol. Nem, az a legjobb hely. Már kezdek meghalni. Persze, hogy csinálok róla képet. Jaj, ilyen Mysterious Girl. Oh my god, look at... Szia, Laura! Megy, hogy fut, Laura fut. Ja, fotóztam. Léna, üzenem neked, hogy ezt vág bele a vlogodba. Holnap szebb lesz. Szerintem jó lett a smink. Szóval a fellépés napja. Ma szombat van, ugye tegnap csak főpróba volt, és most lesz az igazi műsor. Egyszer le kell nyomnunk az egész műsort 3-kor, és egyszer 7-kor. És ugyanitt vagyunk, és várunk a buszra. 6 perce várunk a buszra. Még futottunk. I look fucking good. Nézzek, milyen romantikus a táj. Az előbb elmentünk a Coop-ba. Going Megloti and Get Ready With mit csinál. Buzgón gyakorol a Szilveszter táncstúdión, hogy látjátok, nagy a készülődés, hamarosan megkezdődik a 3 órás előadás. Mindenkit nagy szeretettel várunk. Várj, innen! Úgyhogy mindenki most gyakorol, és mindenki feljött. Meg volt a nyitó tánc, és most átöltöztünk versenyesbe. Újra visszaöltöztünk a fellépőben, mert van ebbe egy táncunk után.
utána pedig öltözünk vissza a Harry Potter műsorra. Itt van a backstage, szóval, hogy nem biztos, hogy el fog veszni valakinek a cucca, lehet, hogy még én is elveszek itt, szóval mindegy. Tőlem most kértek képet. Figyeljetek, ez nekem nagyon jól esik, szóval, hogy szünet van. 3 órás volt az első ilyen műsorunk. Eddig mi is mindig lám néztük. Sziasztok! Sziasztok! Videós élet, gyerekek. Nagyon fázom. Itt csak a hűtő. Ugye apák napja van. Apa úgy volt, hogy ő hazamegy, és akkor én még maradok vásárolni. Maradtam venni ajándékot ugye Laurának, de apa nem tudja, hogy apák napjára is veszek. Mondta, hogy akkor elindul hamarabb. És akkor én beálltam a sorba, megfordult ugye az előttem lévő, és megkérdezi. Végeztél, kicsim? Én még így nézek fel, meglátom, hogy apa, figyelj, elkezdtem futni, mert meglátja itt a kezembe az ajándékokat. De szép az élet. A Lidiben ezt vettük. Bocsánat, csak próbálgatom a fotós érzékeimet. Ez azért elég durva. Egy heti vlog lezárásánál tartok, és minden nap videóztam, nem tudom hány perces, és aki végignézte, nagyobb dolog, ugye ez a gála, meg hogy betekinthetetek, hogy milyen a backstage, ezt így benne volt, és ez sok minden történt. Holnap megcsináljuk a barátnőimmel ezt a trendet. Köszönöm szépen, hogy végignézitek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!